Na sziasztok, ez az első videó a csatornán, és C1.6 túrások videó. A planton vagyunk, Last 2, azt az embert fogjuk kitúrni, aki itt Google. Többet nem tudok elmondani. Ide állunk parámra, vagy hogy mondjam, és kb. Itt van ez a csíkos textúra, és ott van egy ilyen pont, és ott elkezdjük túrni, kicsit lejjebb. Igen, és itt be is kapta. Hát, hogyha talán egy kicsit így jobbra, meg feljebb, akkor be is adja helybe. Mindig Dust 2-n vagyunk, itt közép fele röviden. Azt az embert fogjuk kitűrni, aki itt szokott vépézni rövid fele, vagy éppen középre. Egyszerre egy ember. Hát kb. Akárhova állunk, de az a lényeg, hogy Rationalnál egy kicsit hátrébb, és van az a kis leálló rész, ott van a vonal, és ott egy kicsit följebb. Még egy kicsit. Be is adja a fejbe, álljon oda a másik. Gyere már gyorsan. Igen. Hát igen, és akkor most egyből megpróbáljuk. Igen, be is adott kettőt, ha röviden. Ennyi. És ezt az embert fogjuk kiszedni, két embert, aki itt kempel. Ez egy eléggé alapos túrás, vagy hát alaptúrás. Na, tehát fogjuk, és itt a szélét megtúrjuk. Igazából nem nagy tudomány. Itt egy headet adunk. Talán följebb. Ennyi. Na, sziasztok, itt ja, hát alap. És azt az embert fogjuk kitúrni, aki itt várja, hogy kijöjjünk. De hát mi ezt persze nem fogjuk megtenni. Igen. Fogjuk. Van a második csík, és van ez a kis villámszerűség, ettől balra fogjuk, és talán kicsit lejjebb. Egyet be is adtunk. És akkor, ha nincs meg a másik, akkor talán ennél is lejjebb. Jó, igen. Hát igen. Ennyi.